Sziasztok, én Ted vagyok, és ebben a videóban a TrioCrafton fogok Sky PvP-zni. Hát igazából ez a TrioCraft egy még nyílt szerver. Ja, nem sokan vannak rajta, de igazából nekem nagyon tetszik. A szerverem, és ezen a szerverem nagyon jó a magyarosítás, mert szerintem magyarosították, mivel nem az kell beírni, hogy per server, és akkor a szerver, hanem per szerver, ezt nézzétek, és itt van Hub, PvP, Sky PvP és túlélő, csak rákattunk. A másik az, hogy ez a videó is csak 10 perces lesz, de szerintem ahogy felvettem ezt a videót, utána már a második részt is fel fogom rakni, csak belagoltam. Anyád, itt ki van? Ki van itt? Ki van itt? Ki van itt? Ez nem jó. Sőt, csirket szomorút látszik. XP poti? Nem. Hol volt az a gyerek? Az előbb még itt volt valamerre. A pici inventory rendezés. Visszavidára diakadot, a steaket, gyógyulásokat itt és így elég. Ott van-e? Az IP-t a leírásban meg fogom adni. A tulajdonos intro home, az a neve, hogy intro home, a tulajdonosnak, azt mondtam. Ne laggolok. Igen, szóval, hogy az a neve, intro home. Hát, ennyi. Adminok vannak, TGS szerintem nincs. Nem nagyon kérdez, nem? Na, be is mutatom, hogy eddig mire jöttem rá. De látjátok, ez a szép TrioCraft. Kard 5, törhetetlenség 3, sújtás 5, élesség 5 és hátralövés 2-es kardot ad nekünk. Szépen. Most laggolok valamiért. Hát, szar a gép. Nagyon. Várj, megnézem meg. Várj. Egy kis szünet. Itt vagyunk, csak a hangra voltam kíváncsi. Hát 18 FPS, az még ilyen határeset ecske. Ne, ott viszont már jön egy gyerek. Nem akarok meghalni. Szövi, nem öllek te. Az hova lett? Nézd a kis cigányt! Az mi? Nem, kis paraszt. Hát kis geci. Erre kell vigyázni leginkább. XP poti. Oké. XP poti feladat. Megtalálom. Jó, csak föl kell mennem gyorsan. Ne, belagozom. Föl kell menni gyors, hogy nem vagy izémet számolni, jól melyik kis geci. Hol van itt a... Ja, itt az entrance. Kész is a... Nézzük milyen kardot ad. Súlyjaj, de jó. Na jó, van itt ülő. Szerver, skidő. Na, jaj, nem már hülye vagyok. Van itt ülő, van. És nem olyan karmat.
akarom nevezni a kardomat. Nem. Így, és így. Lehagynom majd épp. Tehát. Mindig azt írom. Kardja. Kész. Triograf, tehát kardja. Kardja. Nem akarom pakolni. Na, szóval, hogy eddig annyit fedeztem fel az XP-t, most megint megvan. Nézd, belakolok mindig. Nem, megint hiszem a cuccaim. Aztán Triocraft kard. Ezt most inkább el is rakom. Nem, XP-t azt bármikor tudok szedni. A kardot, az túl jó. Először most akarok kóstolni egy kardot, remélem belefér még ez a videóban. Amúgy, hogyha... Nézzétek! Ezt nézd! Áj, de jó vagyok. Úgyhogy... Ha nyomjátok meg a bal gombot, és csapkodtok, akkor gyorsabban adja szerintem az XP-t. Én ezt úgy nézem, hogy gyorsabban adja. Remélem, hogy hallottatok engem. Úgy volt, hogy Frapszel nagyon belagoltam. Hát valaki, ez az jó kard. Igen, itt lesz egy 3 pontos kardunk mindjárt. Használom ezt az XP-t most. Szerintem itt az egész XP-t ezt fogom használni, szóval. Mindjárt vége a videónak. Mindjárt 8 percnél tartunk. És már 8 percnél is tartunk. Remélem, hogy hallottatok most. Server, skip, jaj, de mindig megszoktam, hogy így másik szerokon így, hogy bérőző server, vagy peres szerver, és akkor megcsinálom. Ja, itt van Ender Chest, ezt nézzétek. Miért túl a drága? Ez az. Jó, van egy 3 oktos kardom. Igen, hát ez 4 oktos. Ezt össze kellene rakni. 6. Az hogy? Azt ugyan megnézem, megpróbálom én is. Jaj, de menő vagy már komolyan. Nem menő Z, bazd meg, azt honnan szerzett azt a szart. Jó, ezt a kettőt berakom, bőven nem megyek. Te gyere utánam, pillanat, menjen megyek. Tudja, le fog lőni. Most merre ment? Arra? És ne! Add vissza! Csíra! Anyád! Ez nem volt vicces. Minden nekem mennem kell. Hát ez volt a videó. Sziasztok!